Anyukaként te is érzed, hogy jó lenne valami, ami nem veszi el az időt a babától, mégis segít anyagilag is? Pont erről szól ez a videó. Amikor megszületik a kisbabánk, minden megváltozik. Az időnk, a prioritásaink és sokszor a pénzügyi helyzetünk is. De ma már léteznek online lehetőségek, amiket otthonról, telefonról is lehet csinálni. Az egyik ilyen az affiliate marketing, ahol mások termékeit ajánlod, és jutalékot kapsz minden vásárlás után. A másik pedig a tőzsdéjjel alapú kereskedés, ahol nem neked kell ellenzőnek lenned, elég, ha követed a profi brókerek jeleit. Nem kell hozzá előképzettség, csak nyitottság és napi pár perc figyelem. Ez nem varázslat, hanem egy modern lehetőség arra, hogy anyaként is megteremtsd a saját szabadságodat, hogy ne kelljen választanod a baba és a karrier között, hanem a kettőt össze tudod hangolni. Ha szeretnéd megtudni, hogyan indulhatsz el lépésről lépésre, írd nekem, és megmutatom, hogyan kezdheted el te is, mert a legjobb befektetés, amit tehetsz, az önmagadba fektetett idő.